Sziasztok, Petra vagyok, és ez az Easy Hungarian magazin. Ez most egy különleges videó, egy speciális videó, mert most nem csak én beszélek. Egy kedves kollégámmal és barátommal beszélgetek, Rolanddal, aki tanár, ő is magyart tanít, és amikor Budapesten dolgoztam, akkor együtt dolgoztunk egy nyelviskolában. És nagyon sokat dolgoztunk, éjjel-nappal együtt voltunk, és amikor Budapestre megyek, most is általában találkozunk és sörözünk. Rolandot megtaláljátok a Facebookon és az Instagramon is, Study Hungarian with Roland. Most arról beszélgettünk, hogy kinek milyen a karácsony, milyen karácsonyi hagyományok vannak, mit eszünk, hova megyünk, mit csinálunk. Szia, Roli! Köszönöm szépen, hogy itt vagy velem, és beszélgetsz velem a karácsonyról. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi fog történni, mert nem csináltam még ilyen beszélgetős videót senkivel ide a magazinba, úgyhogy meglátjuk. Ugye a karácsonyról fogunk beszélgetni egy kicsit, és azért, mert ez volt a téma a magazinban, meg azért, mert mindjárt karácsony van, és ha jól tudom, te most még nem Magyarországon vagy, amikor most beszélgetünk. Hol Ez vagy így most? van. Én most Helsinki-ben vagyok. Aha, és karácsonyra hazajössz? Persze, hát egyébként a barátom, akinél vagyok, ő mondta is, hogy ha akarok, akkor mehetek vele, és megnézhetem, hogy milyen egy igazi finn karácsony. De hát mondtam, hogy az nálunk nem lehet, hogy a biszakéknál, ugye az én családnevem Biszak, a biszakéknál, hogy nincs otthon mindenki karácsonykor, az nem lehetséges. Úgyhogy nekem sajnos otthon kell lennem. Sajnos, vagy szerencsére Aha. otthon kell lennem. Nem tudtam, hogy ilyen nagyon konzervatív a családod, a biszakék. Azok vagytok, ilyen konzervatív? A biszakék nagyon-nagyon konzervatívak, ott minden családi ünnepkor otthon kell lenni. Még nem telt el úgy, képzeld el karácsony, hogy nincs otthon mindenki. Tehát Aha. ugye, hogy neked is már van saját családod, meg a nővéremnek is van saját családja, de például nálunk az, hogy karácsonykor nincs otthon mindenki, olyan még soha nem történt. És a karácsony az mit jelent? Hogy mind a 3 nap együtt vagytok? 24, 25, 26? Vagy? A szentestét a nővérem töltheti a saját családjával a saját falujában, de családostól mindenkinek kell jönni karácsony első napján Hidasra, Aha, a aha, aha, falumba. aha, aha. Mert az nálunk is így van, hogy az anyukám azt kéri minden évben, hogy minimum egy étkezés, persze a kaja a legfontosabb, tehát hogy minimum egyszer együtt kell enni mindenkinek a családban. Ugye mi is hárman vagyunk testvérek, és bocsi, oké, nem igaz, mert az öcsém Angliában él, és ők nem jönnek haza karácsonykor. Nem is tudom, hogy volt-e olyan, hogy itthon voltak, szerintem nem. Na mindegy, de hogy a Magyarországon élő gyerekeknek otthon kell lenni minimum egy közös ebédre vagy vacsorára. Úgyhogy az nekünk most a 26-a lesz, december 26-án mindenki otthon lesz Bócsán, az én falumban. És akkor Petra, nektek mióta nem volt együtt így az egész nagy család karácsonykor? Hogy az öcsémék is? Aha, Fú, erre nem emlékszem, mert az öcsém és a barátnője 2016-ban mentek ki Angliába, azt hiszem. November volt, azt tudom. Szerintem 2016. És ők étteremben dolgoznak mind a ketten, és ezért a karácsony az elég sűrű időszak. És akkor szerintem, nem akarok hülyeséget mondani, de szerintem nem voltak itthon karácsonykor azóta. azért az egy picit szomorú valahol. Ez nagyon furcsa, mert nekem a karácsony az mindig egy ilyen nagyon fontos dolog volt, meg ilyen szent dolog volt. Amikor először nem voltam otthon a teljes karácsonyi ünnepekben, tehát ez ugye a 3 nap nekünk, a 24-e, 25-e, 26-a, először nagyon furcsa volt. És igen, és utána meg az volt nagyon furcsa, amikor először nem voltam otthon szenteste.
mert a 24-e este, ugye a Szenteste, nekem az volt mindig a legfontosabb, és az mindig a szűk családban volt. És most már nem az hiányzik, hanem most inkább az a problémám, hogy az én új családommal nem tudok együtt lenni, csak így hárman. Ugye most mi hárman vagyunk, férjem, kislányom és én, mert szenteste mindig a férjem szüleihez megyünk, aztán 25-én megyünk az én családomhoz, és csak 27-én jövünk haza ide a saját kis lakásunk vagy házunkba, és az hiányzik, vagy hát igen, tehát az hiányzik, hogy így hárman nem tudunk együtt lenni karácsonykor. Egyébként érdekes, hogy a Szentestét említed, mert ugye a külföldi diákok ezzel mindig meglepődnek, hogy nálunk Magyarországon igaziból a karácsony az a Szenteste. Igen, igen. És akkor Meg hogy történnek ezek nálunk, az ilyen akkor bocsánat, történnek igazán az ilyen családi együttlétek, és nem első és második nap. igen. Meg hogy nálunk 3 nap, és ugye például az angol száz kultúrában, ha jól tudom, Angliában is, meg Amerikában is, 25-e, és kész. Tehát a 24-e sem ünnep, meg a 26-a sem ünnep. Csak nálunk ilyen 3 napos. És hogy amikor én fiatal voltam, akkor az volt a karácsonyi menetrend, az ilyen fix program volt, hogy 24-én együtt a családdal, eszünk, ajándék, szeretet, és 25-én buli és barátok. Nálatok is ez volt? Hát mi nem diszkóba mentünk, hanem bálba. Ja, mert néptáncos vagy, és ők bálba Igen. járnak. Igen, aha. Én És diszkóba ott mentem rendes sajnos. zenekar volt. Ó, de jó, de Ja, ja. jó. És egyébként, Petra, ti mikor díszítitek a karácsonyfát? Nagyon jó kérdés. Hát általában akkor, tehát én mondtam, hogy 24-én nem vagyunk itthon, mert a férjem családjánál vagyunk, és akkor előtte díszítjük a karácsonyfát, és előtte van a mi tipikus karácsonyi menünk. Nálunk minden karácsonykor ugyanaz a menü, és mielőtt elmegyünk. Tehát ha 23-án megyünk a szülőkhöz, akkor előtte, tehát 22-én este díszítjük a fát. Most is ez a terv, de ezt még nem látom, hogy hogyan fog sikerülni. Mert Igen, ugye a külföldiek még azon szoktak meglepődni, hogy nálunk ilyen későn igen. díszítjük fel a karácsonyfát. Aha, igen, igen. Igen, hát főleg az amerikaiak, mert ott általában már a hálaadás után, vagy hálaadáskor, nem tudom, ott már feldíszítik a fát. Aha. Igen, a francia diákom is már szerintem ezen a hétvégén, ami azt jelenti, hogy december 15-én már Aha. díszíti a karácsonyfát. Aha. Mondjuk És mi későn díszítjük, de amikor nagyon szép a fánk, akkor mi sokáig hagyjuk. A rekord, a rekord az március, de azért ezt nem jellemző, de az első közös fánk, a férjemmel közös fánk, az márciusig ott volt a szobában. az egyik orosz barátnőm egyszer Budapesten mesélte, hogy nyár közepén vette észre, hogy hoppá, a karácsonyfa az még mindig ott van, de akkor már nagyon-nagyon zavarban volt, hogy hát nyáron kivinni a karácsonyfát, ezért a karácsonyfa bent maradt következő decemberig. És Örülök. feldíszítve ott állt a fa. Örülök, hogy van rosszabb nálam, mert én azt gondoltam, hogy a március az nagyon gáz. De ez az jó, az praktikus, mert nem kell új fát venni, hanem Igen. van egy ilyen. A, nem tudom, hogy nálatok hogy van a ti családotokban, de mi nagyon szeretünk enni, meg inni, és ezért nálunk az a legfontosabb része a karácsonynak, hogy mikor eszünk, meg mit eszünk. Nálatok van ilyen fix karácsonyi menü, meg italok, meg ilyenek? Hát a karácsonyi menü az mindig szentestén kezdődik a halászlével. Uh-huh. Aha. Apukám nagyon sokat jár horgászni, szerintem így nyugdíjas korára ez az egyetlen hobbija, ami megmaradt, de ő minden nyáron, minden nap, állandóan a tóparton van és horgászik. Úgyhogy nálunk a mélyhűtő tele van hallal, így Nem is természetesen tudtam. karácsonykor van.
Lászlé. Aha, aha. Nem Soha tudtam. nem értettem, hogy apukám miért szeret horgászni egyébként. Régen én sem értettem a horgászokat, de most, hogy idősebb vagyok, meg hogy anya vagyok, most néha szeretnék horgászni egyedül. Senki nem beszél. Nálunk, ja, és apukád is csinálja a halászlét? Tehát ő főzi? Természetesen, Aha, az férfi természetesen. munka. Aha, aha. Nálunk is az volt sokáig, férfi munka volt, most ilyen közös projekt lett, de halászlé az nálunk is fix, és ugye Szenteste mindig halászlé van, de most mi nem vagyunk otthon Szenteste, és akkor mindig úgy kell szervezni, hogy amikor megyünk ebédre 25-én vagy 26-án, akkor is kell halászlénak lenni, és hát én simán megeszem 3 vagy 4 tányérral halászléból. Én csak a leves Megeszem. részét szeretem, nem szeretem benne a halat. Ja, azt én sem. Én még soha nem ettem halat a halászlében, szerintem. De a leve az isteni finom. Ah, aha. Mi ilyen tipikus falusi család vagyunk. A anyukám az nem tud kicsit főzni semmiből, tehát nem tud keveset főzni, és akkor szokott küldeni fotót december 24-én, ketten ülnek az asztalnál, és van egy ilyen sárga fazék, de hát nem tudom hány literes, 20, nem tudom, nagyon, nagyon magas. És ülnek ketten az asztalnál, és ott van a 20 liter halászlé az asztalon. Jó, nyilván azért, mert később mi is megyünk haza, és akkor mindenki abból eszik, de fú, nagyon-nagyon-nagyon sok halászlét meg tudunk enni ilyenkor. És aztán persze a karácsony második napja elkezdődik a klasszikus, egészségtelen magyar ételekkel, kezdve a francia salátával, amit ugye valamiért úgy hívunk, hogy francia saláta, holott se a franciákhoz nincsen semmi köze, sem a salátához. Igen, Gondolom ezt igen. a te családod készít francia salátát? Nem, mert nálunk a majonéz az tiltott dolog, mert apukám utálja a majonézt, és én is, és Fú, én nálunk imádom. tényleg, nálunk az egész házban tilos majonéznek lenni, tehát nem lehet a hűtőben majonéz, mert nagyon utáljuk, úgyhogy nem csinálunk ilyen salátákat. Nálunk a nővérem készíti a világ legfinomabb és legegészségtelenebb francia salátáját. Aha. De az miért egészségtelen? A majonéz miatt? Hát, szerintem igen, meg ugye a mustár is benne van, Aha. Mert hát a francia saláta az répa meg borsó? Vagy kukorica? Vagy mi van benne? meg Nem tudom. krumpli. Krumpli? Na, azt se szeretem, úgyhogy nem. Hát, Nem. Azt hittem, hogy répa meg borsó van benne, hát az nem egészségtelen. és aztán A, persze meg utána jön a töltött káposzta. nálunk az sincs. A, Nálunk nincs töltött káposzta, nem. Igazából mi annyira szeretjük a leveseket, hogy a halászléból eszünk nagyon sokat, és akkor anyukám mindig csinál sült kacsát. Nálunk sült kacsa van, mert a szüleim sokáig kacsákat tenyésztettek. Volt mindig, nem tudom, 10 000 kacsánk. És akkor most is sült kacsa szokott lenni. Meg nem tudom, lehet, hogy szokott lenni sült hal, vagy rántott hal, de én nem tudom, mert én csak halászlét eszem, semmi más nem érdekel karácsonykor. és A, fogadjunk, tudod, hogy mi készül Biszakéknál második nap karácsonykor. pálinka. Nem tudom. Az egész évben. Nem tudom. Természetesen rántott hús van második nap. Igen? Aha, klasszik. Mindig. Hát igen. Milyen tipikus, igazi, klasszikus, egészségtelenül étkező magyar család vagyunk. Aha. Na jó, de ez tök jó, mert gondolom, hogy amikor Budapesten vagy, a lakásodban, tehát hogy te nem csinálsz töltött káposztát, biztos nem csinálsz rántott húst, tehát ezek tényleg ünnepi ételek, nem? Igen, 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 igen. Egyszer az egyik diákom kérdezte, evésről beszélgettünk, és mindig olyan rendes volt ez a diák, mert mindig, amikor vége lett a kis megbeszéljük a feladatnak, mindig visszakérdezett, hogy és te, Roland?
És Ah, pont az volt a téma, hogy milyen ételeket készítesz. És mondom, hogy én csak olyan ételeket készítek, amit konzervnyitóval lehet készíteni. aha, tök jó. Igen, na az nem egészséges. Mondtad, hogy szenteste a nővéred a saját családjával lehet, és akkor utána vagytok együtt, és van valami fix program, vagy Hmm, mit csináltok? általában tévét nézünk. Aha. Tehát nem mentek sehova? Nem. Szenteste, ugye tényleg a magyaroknál a Szenteste az a nagy ünnep, amikor hagyományok történnek, és hogy Szenteste elmegyünk templomba az otthoni barátaimmal. De jó. Ugye ez egy érdekes kérdés, hogy vallás, meg Isten, meg ilyenek, de igazából nem is azért megyünk, hanem csak ez a karácsonyi hagyományunk, hogy akkor egy évben egyszer biztosan találkozunk. És a templomtól hazáig pont van félúton egy kocsma, úgyhogy Milyen meglepő. Igen. És akkor templom előtt vagy után mentek a kocsmába? utána De hazafelé ez a megállunk egy... 24-e? 24-e Igen, este? Uh-huh. Aha. És nyitva van a kocsma 24-én. képzeld, az én falum az egy ilyen hely. De jó! Én ugye nagy kocsmába járó vagyok, meg voltam, de 24-én még soha nem voltam kocsmában. Még én sem. Te még nálam is jobb vagy. És Petra, nektek vannak valami hagyományaitok? Hát a régi családommal, tehát a szüleimmel, igen, mert nálunk fix program van. Nagyon nagy a családom, mert az apukámék 5-en testvérek, és mindenki ott él Bócsán és Bócsa mellett, Bócsa közelében, tehát közel laknak egymáshoz. És akkor 24-én mindenki a saját kicsi családjával van, 25-én délután megyünk az apukám húgához, és akkor mindenki ott van, tehát ott vagyunk 25-en, 30-an, a kis család, és 26-án megyünk az apukám nővéréhez, és ott így mindenki. Úgyhogy nálam a bozorádi család az nagyon nagy, és akkor ott a bozorádi családban vannak ilyen hagyományok, meg fix programok, és fú, hát azt nagyon imádom, tehát ezt mindig nagyon várom, és tök jó találkozni, meg nagyon szeretem a családot, és mi nagyon sokat beszélünk, sokat eszünk, nagyon sokat iszunk, fú, nagyon-nagyon, tehát a, a nagybátyám, ugye az apukám húgának a férje, az a nagybátyám, azt hiszem, a nagybátyám, megérkezünk, akkor inni kell ugye pálinkát, vagy unikumot, nyilván néhányat, tehát nem egyet, hanem ha korán érkezel, akkor többet kell inni, mert megérkezel, akkor iszol velük. És amikor jönnek új vendégek, velük is iszol. Jön egy új vendég vele, és akkor itt áll 3-4-5 pálinkát, vagy unikumot, akkor utána eszünk, közben iszol sört, vagy bort, vagy pezsgőt, és amikor hazamegyünk este 10-kor, 11-kor, akkor van a kilépő pálinka. Tehát, hogy amikor kilépsz a házból, tehát kimész a házból, akkor is iszol még egy pálinkát. És azért tudod, Roland, tehát, hogy a pálinka, sör vagy bor után újra iszol egy pálinkát, nagyon durva. Igen, de mindig van sofőr, tehát mindig van egy ember, aki nem iszik. De akkor neked elég sok ilyen kötelező programod van Igen, karácsonykor. Ahogy így elmondtad, akkor így szentestétől egészen mhm, 26-áig igen. elfoglalt vagy. Igen, és a végén már kicsit fáradt vagyok, de közben nagyon szeretem, meg néhány éve kezdtünk egy új hagyományt, tradíciót, remélem, hogy igazi hagyomány lesz. Elmegyünk túrázni. Túrázni, ez a túrázunk, tehát sétálunk, mert az én szüleim egy tanyán laknak, tehát nem a faluban, hanem a falu mellett, és és akkor ott a puszta, és ott lehet sétálni, és akkor 26-án délelőtt, ebéd előtt kimegyünk együtt, és kicsit mozgunk.
És egyébként, hogy meséltél, vagy kérdeztél a karácsonyi ételekről. Te másképp csinálsz valamit, mint ahogy anyukád csinálta? Te Igen. változtattál valamin? Igen, nálunk véletlenül lett egy ilyen tipikus karácsonyi étel, mert még Vácon laktunk a férjemmel, vagy Budapesten, nem emlékszem, de még régen, még a régi életünkben, még nem voltunk férj és feleség, akkor egyszer csináltam egy karácsonyi vacsorát, és a férjem azt mondta, hogy minden évben ezt kell csinálni. És ez ilyen kéksajtos csirkemell, ilyen karamellizált mézes körtével, és Ó, de ez jól a hangzik. igen, sajnos én már nem eszem húst, úgyhogy én csak a karamellizált mézes körtét és a kéksajtos szószt eszem, bár ez is nagyon jó. Úgyhogy ez a karácsonyi menü az én új családomban, a kicsi családomban. Igen. Egyszerűbbet is főzhettél volna, és akkor Ez nagyon egyszerű. Ez nagyon hát nem egyszerű. hangzik annak. Pedig az. Tehát egy szószt megcsinálni, az ugye nem nagy valami, csirkemell gyorsan megvan, a körte is, tehát hogy gyors, tehát egyszerű. Igen. Igen. És még egyet akartam kérdezni, hogy ez tök jó, hogy erről beszéltünk, hogy mit csinálunk, meg mit teszünk, de várod a karácsonyt? Tehát szereted a karácsonyt? Hát jobban szerettem, amikor fiatalabb voltam. Sokkal több hagyomány volt, sokkal. De ugye mindig mindenki mondja, hogy változik a világ, változunk mi is, változnak az emberek. Jobban szerettem, amikor fiatalabb voltam. Mhm. Képzeld el, ugye én egy eléggé kicsi faluból jövök, de erről már beszéltünk, és mi például régen a táncosokkal jártunk kántálni. A kántálás az egy ilyen régi-régi hagyomány, amikor házról házra járnak az emberek és énekelnek. Egy kicsit olyan, mint az amerikai filmekben, amiket lehet Aha, látni. aha, aha, aha. De jó. Ez És nagyon jó. nagyon menő volt, mert lovaskocsival mentünk. Ú, aha. Aha. Az egyik barátunknak voltak lovai. És a néptáncosokkal volt ez a hagyomány? Aha. Hát igen, ott azért, igen, ezt nagyon, nagyon látom most is, hogy a néptáncosok tényleg olyanok, mint egy család. A kislányom táncol a Kecskemét Tánc Együttesben, igen, és mindig mondják, hogy mert ez egy nagy család, és tényleg, amikor voltunk az év végén a záró programon, műsoron, tényleg olyan volt, mint egy nagy család, és ez tök jó. És amikor fiatal voltál, akkor ez biztos nagyon sok mindenben segített is. Igen, és képzeld, volt olyan év, amikor olyan nagy volt a hó, hogy az egyik barátomnak, akinek voltak lovai, volt ilyen nagy-nagy szánkója is, amit ló húzott, és ezzel a lovas szánnal mentünk. Nagyon nagy Oh. élmény volt. Most, ahogy ezeket mondod, olyan, mintha nem tudom, 60 éves lennél. Mert hogy nagyon régen volt olyan hó, hogy lehetett nagy lovas szánnal menni. Jól van. Nagyon örülök, hogy beszélgettünk, mert tényleg olyan dolgokat is megtudtam, amit eddig nem tudtam, úgyhogy köszönöm szépen, Hát én és köszönöm, remélem, Petra. hogy majd fogunk még beszélgetni ilyen mindenféle témákról. Én is, és boldog karácsonyt! Köszönöm neked is. Szia, szia!